Sziasztok! Finótai Nóra vagyok, személyedző és dietetikus. Nagyon sokáig, nagyon sok nőnek segítettem abban, hogy lefogyjanak az edzőtermekbe és a diétáimmal. 2019-ben volt egy autóbalesetem, frontálisan ütköztem, és ágyhoz lettem kötve. És kerestem egy olyan termékcsaládot, vagy olyan terméket, ami tud segíteni a fogyásban és a szenvedés és éhezésmentes zsírégetésben. Teljesen véletlenül szembe jöttek ezek a termékek velem, elkezdtem nézni szakemberként az összetevőket, és meggyőztek arról, hogy én ezt szeretném kipróbálni, és kipróbáltam, és elképesztő hatásokat éreztem magamon. Elvette az éhségérzetemet, mert ugye a vércukorszintet stabilizálja, és emellett termogenikus zsírégető hatása van, tehát az ágyba fekve betegen kulcsontöréssel is fogytam ezektől a termékektől. Először a Tropicot használtam, és utána nagyon sokat kávéztam, nagyon meggyőztek, és így kezdtem el ennek a népszerűsítésével foglalkozni. Már a meggyőződésem, hogy szeretném eljuttatni minél több emberhez azért, hogy éhségérzet nélkül és szenvedés nélkül igenis le lehet fogyni. Nagyon sok ismerősömnek segítek azóta ezekkel a termékekkel, persze köztük magamnak is, hiszen azóta nincsen probléma, én már túl vagyok a változókoron, abban is nagyon sokat segített abban az időszakban, most is ezt a kávét iszom. Nagyon örülök, hogy mertem váltani és kipróbálni. Azt kell tudni ezekről a termékekről, hogy cukor, laktóz, gluténmentesek, és nincs bennük tartósítószer, nincs bennük semmilyen kiegészítő adalékanyag, aminek én nagyon örülök. Jó szíven ajánlom mindenkinek. Azért vagyok ma itt, és azért mondom el ezt, hogy minél több emberhez eljusson. Fogyaszthatják akár kamaszkori súlyproblémákkal küzdők is, és nagyon sokat tud segíteni és változtatni azoknak, akiknek gátlásaik vannak, és ezeket az italporokat fogyasztva hatásosan és motiváltan tudnak. El lehet járni edzőterembe, lehet diétázni, ezek a termékek ezekben mind segítenek. De azoknak is segítenek, akik már idősek, és nem tudnak mozogni, ízületi problémáik vannak, és ezért nem javasolt nekik a testsúlyuk általi edzés sem, ugyanakkor ezektől a termékektől akkor is tudnak fogyni. Gyakorlatilag elkötelezett híve vagyok a termékeknek. A szoptatás után az anyukáknak is segít, hogy visszanyerjék a régi alakjukat, de egy üzletembernek is, aki üzleti vacsorákon, ebédeken kell, hogy részt vegyen. Tehát nemtől és kortól függetlenül mindenkinek tudom ajánlani. Szívesen segítek, kérdéseket fel lehet tenni. A személyi edzői múltamba hozzászoktam, hogy szinte éjjel-nappal válaszolok a különböző kérdésekre. Ez nálam kicsit olyan hivatásszerű, hivatástudattal végzem ezt a dolgot, és azért is döntöttem emellett a termékcsalád mellett, mert valóban jónak tartom.